Formula Podcast, az autósport és formula magazin műsora. Futam összefoglalók, sztárvendégek, toplisták. Minden, ami F1 és autósport. A Formula Podcast egy virtuális stúdiójában Mészáros Sándor és Gellérfi Gergő. A Vodafone, a Ferrari és a McLaren egykori partnere immár a Formula Podcastet támogatja a Vodafone Podcast Pioneers program keretében. Visszatér a kék ovál a Formula 1-be, szenzációs bejelentés érkezett a Red Bull és a Ford részéről. Nagy szeretettel köszöntünk titeket a Formula Podcast idei 6. rendkívüli adásában, melyben a Red Bull-Ford házasságra adott első reakcióinkat hallgathatjátok meg. Én Gellérfi Gergő vagyok, a virtuális stúdióban pedig itt van velem egyrészt a Formula.hu és az Autosport és Formula magazin főszerkesztője Gobodis Tamás. Szia Tomi! Sziasztok! És természetesen itt van velünk Mészáros Sándor. Szia, Sanyikám! Szervusz, tavasz, napfény, benzingőzt, minél hamarabb. Minél hamarabb, és minél hamarabb fordott az F1-be, bár úgy tűnik, legalábbis az erőforrásokra még 3 évet várnunk kell. Remélem, ti is annyira, titeket is annyira felcsigázott ez a bejelentés, mint engem. Óriási öröm azt látni és olvasni, hogy Mohamed Ben Sulayem nem a levegőbe beszélt, amikor nem is olyan régen belengedte azt, hogy egy új gyártó már ott toporog a Formula 1 küszöbén, hogy beléphessen rajta. És ugye, hogyha próbáltunk olvasni a sorok között, és összeraktuk ezt a nyilatkozatot, valamint a Red Bullnak azt a sejtelmes posztját, amelyben mint egy fehér vászonként jellemezték autójukat, amire majd föl lehet festeni valamit, akkor ugye elkezdhettünk legalábbis azon töprengeni, hogy hát gyakorlatilag 3 évtized után újra egy azon autón jelenik majd meg a Red Bull és a Ford logója. Utoljára ugye Zauberen láthattunk ilyet valamikor még az ősidőkben. No de, milyen előjelei lehettek ennek a hírnek? Vajon milyen út vezethetett idáig? Nagyon egyszerű. Ugye a Ford is olyan volt, mint a Volkswagen egy kicsit lájtosabban, hogy hosszú-hosszú ideig mindig időről időre hallottál arról, hogy van érdeklődésük a Formula 1 iránt, de úgy igazándiból sosem mozdultak meg a szálak. Most viszont az elmúlt néhány hónapban én ezt úgy tudnám leírni, hogy egy olyan nagyságrendileg nyár végétől kezdve lehetett hallani visszatérő pletykákat azzal a kapcsolatban, hogy ismét van érdeklődés a Ford részéről, és talán egy fokkal jelentősebb ez az érdeklődés, mint amiről az elmúlt évek során, vagy az elmúlt évtizedek során hallhattunk. Aztán ugye a mai bejelentés az megpecsételte ezt. Igazándiból még néhány nappal ezelőtt is csak sejteni lehetett, hogy mi a helyzet ezzel kapcsolatban, hogy a Ford valóban rárugja az ajtót a Formula 1-re, és beszállnak a világbajnok csapat oldalán, tervezik a beszállást, és egy hosszabb távra terveznek a Formula 1-ben. Ezt végül megpecsételte ez a mai bejelentés, ami én azt gondolom, hogy mindenféleképpen örvendetes. Egyrészt a Red Bullra nézve, másrészt pedig a sportágra nézve úgy tokkal vonóval, és nagyon jó mutatja azt is, a Ford bejelentéséből tisztán és egyértelműen kiderül, hogy ezt tulajdonképpen felfoghatjuk úgy is, mint az első jelentősebb hozadéka annak a Formula 1 hisztériának, annak a Formula 1 boomnak, amit az elmúlt 2 évben tapasztaltunk szerte a világon. Nekem az jutott eszembe egyébként, hogy volt már ugye erről szó itt a tél folyamán többször, kicsit talán komolyabban is, hogy ez megtörténhet. Én egészen 1-2 nappal ezelőttig ezt nem gondoltam komolyan, amíg ugye Sanyi kollégánk itt nem szállította az információnak a valóság alapját. De hogy szerintetek ez tényleg ahhoz kapcsolódik, hogy itt a 2022-es szezonban ekkora hisztéria épült fel a Forma 1 körül? Főleg ugye, ami Amerikát illeti, ugye azért a tavalyi év az áttörésnek egy újabb foka volt szerintem náluk is. Ehhez köthető ez a bejelentés, vagy ez már egy régebbi történet szerintetek? Biztos, hogy ezzel is összekapcsolódik, de azért itt van még egy dolog szerintem, az nem lehet véletlen, hogy ilyen rövid idő leforgása alatt 2 ekkora koncern, ugye egyrészt a Ford, másrészt a Volkswagen közölte, hogy akkor most már érkezünk még hozzá 2026-tól. Tehát egyrészt biztos, hogy ez a boom, amiről beszélsz, ez benne van, de
szerintem legalább annyira fontos az a bizonyos újfajta, vagy új motorformula, amelyet ugye 2026-tól használni fognak az F1-ben, illetve hogy a Ford maga is hangsúlyozza a sajtóközleményében a fenntarthatóság, fenntartható üzemanyagok, és így tovább, ugye egy olyan irányba tart technikailag az F1, amely vonzó lehet a gyártók számára. Ugye ez 2014-ben a jelenlegi motorgenerációval csak félig meddig sikerült, úgy tűnik, hogy a 2026-os motorszabályok azok sikeresebbek lesznek. És ezek után már, hogy mondjam, én azért szabad szemmel látható összeget nem mernék rátenni arra, hogy nem fog itt még valaki felbukkanni hamarosan. Én bevallom nektek őszintén, hogy én azért bátorkodtam erre rámutatni, hogy a Formula 1 hisztériának a hozadéka, mert mondjuk, ahogy utaltál a Volkswagenre, azért náluk ez a hibrid vonulat, meg az, hogy kezd elektromossá válni valamennyire a Formula 1, ez már azért régebben, ugye ők már az előző motorgeneráció, meg az előző motorszabály kialakításában is részt vettek, aztán mégis azt mondták, hogy inkább nem. Köszönjük szépen, nem kérik, nem jönnek. Most ők is eldöntötték, hogy 26-tól érkeznek. Nyilvánvalóan ebben, hogy a Volkswagen is felgyorsultak az események, abban biztosan szerepet játszott az is, hogy a Formula 1 sokkal inkább láthatóbb, mint bármikor korábban a történelemben. A Fordnál pedig szerintem ez egyfajta lavinát vagy cunamit indított el, mert ezt azért viszonylag gyorsan tető alá hozták, ezt a megállapodást, azok alapján, az információk alapján, amit én hallottam a saját forrásaimból, hogy azért itt nem tartott hosszú-hosszú évekig az, hogy vakargatták a fejüket, hogy jönnek-e vagy sem. Ez viszonylag gyorsan le lett zongorázva. Ha felidézitek magatokban, nyár elején, meg a tavasz végén, nyár elején, nyár végén még arról beszélgettünk, hogy a Red Bullnak ez a motorprogramja, ez gyakorlatilag a Porsche-val együtt fog működni szinergiában. És ott előre haladott, meg komoly tárgyalások folytak a felek között, amit végül, amennyire én tudom, ezt augusztus végén zárták rövidre. Ugye Spában hallottam először arról, hogy itt a műsorban is jelentettünk erről, hogy az a sztori az megfeneklik, abból nem lesz semmi. Nem is lett belőle semmi. Tehát valamikor a Ford érdeklődése az akkor tájt kellett, hogy körvonalazódjon, és ugye, mint utólag megtudtuk, valójában a Red Bull erős emberei, konkrétan Christian Horner és Helmut Marko azért zárták rövidre a Porsche vonulatot, mert hogy ők azért a reméltnél jóval nagyobb beleszólást kívántak maguknak a csapat életébe, a csapat irányításába, míg itt a Forddal, itt amennyire most itt hirtelen tájékozódni tudunk az első 72 órában, úgy tűnik, hogy ilyen veszély nincs, hogy bárki is ki akarná csavarni a karmesteri pálcát a kezükből. Mindjárt, Tomi, hallgatunk téged, csak az jutott eszembe egy mondat, Sanyihoz, amikor mondtad, hogy ők nem gondolkodtak annyit, mint az Audi. Hát persze, hiszen amikor az Audi elkezdett gondolkodni az F1-es beszálláson, a Ford még itt volt valamikor nagyjából 20 évvel ezelőtt. Igen. Mindenképp kevesebbet gondolkodtak. No, folytasd, kérlek. Én csak azt szerettem volna ehhez hozzátenni kérdésként vagy felvetésként, hogy azt, hogy még nem tudjuk igazából, hogy milyen, egész pontosan milyen szerepvállalása lesz a Fordnak, hogy milyen technológiai, anyagi vagy szakmai, vagy bármilyen támogatás fog adni ehhez a projekthez. Illetve amikor mondtad, Sanyi, hogy a Porsche projekt bedőlése után kezdődhetett az érdeklődés, vagy abban az időszakban kezdődhetett itt az érdemi kapcsolatfelvétel, el tudjátok képzelni, hogy más csapatoknál is kopogtatott a Ford? Lehetett olyan csapat, akinél szintén megjelent, hogy hoznák valamit? Van-e rá igény? Elképzelni sok mindent el tudok, de másfelől hirtelen nem látom azt, hogy pontosan kinél lehetett volna ez. Mert ugye, most ne venjünk végig az összesen, de érted, ha vegyük például a Williams-t, akik ugye egy ilyen Volkswagen-Mercedes közti kötélhúzás közepén vannak, tehát ott alig, ha próbálhat volna még egy harmadik is odaférni a fúsos fazékhoz, vagy ugye ott a Haas adná magát, Amerika, de ugye a Haas a Ferrarival szó szerint összebútorozott mostanra. Eltöprengtem én is ezen, de nem igazán látom, hogy ki lehetett volna, szóba. Én nagyon egyszerűen közelítem meg ezt a kérdést, gyerekek. Tehát a Ford globálisan az egyik legnagyobb játékos az autóipar világ térképén, tehát mind olyan,
mint csúcsragadozó, egyszerűen elképzelhetetlen, hogy valamelyik hátsó régióbeli társaságnál kopogtassanak. Én azt gondolom, hogy az volt. Talán az történhetett, nem tudhatjuk biztosra, mert hangsúlyozom, tehát 72 órája vagyunk a birtokában ennek az információnak, hogy ez a deal, ez valóban létrejött. De én egyszerűen elképzelhetetlennek tartom, hogy nem azzal indítottak, hogy kopogtassunk be a jelenlegi domináns erőnél, a jelenlegi legnagyobb csapatnál, akik jelenleg a passzát szelet fújják a Formula 1-ben, miután azzal volt el a világsajtó, hogy a Porsche-val elkezdtek egyezkedni, és kvázi a Red Bull nem feküdt le a Porsche-nek. Tehát én azt gondolom, hogy egy ilyen információ után ők nagy valószínűség szerint azt mondták, hogy biztosan voltak már tervek, biztosan voltak előkészítő egyeztetések, de ugye amit hallottunk, amikor ezt az új motorszabályszettet kialakították, minden egyes tényezőről tudtunk, hogy kik ülnek a tárgyalóasztalnál, a Fordról viszont egyáltalán nem hallottunk, hogy ők ebben szerepet vállalnának. Arra a kérdésre viszont, hogy mivel készülnek, azt azért elég jól körülírták itt ebben a bizonyos bejelentésben, hogy tulajdonképpen a teljes technológiai háttérben szeretnének szerepet vállalni, és hogy ahogy itt körvonalazódik az első információk alapján, távolról is jól látható összeget kívánnak belelapátolni ebbe a történetbe, meg ugye látjuk azt is, hogy 2026-tól lép effektíve életbe, ez akkor lesz az első olyan motor, amit meg is van nevezve egyébként, hogy Red Bull Ford Powertrains, milyen, ez eddig RBPT volt, ugye? Úgy jelölték, uh-huh. Akkor most RBFPT lesz. Azért remélem, hogy nem az a biztos. Remélem, hogy nem a Red Bull RBFPT csapatnevet kell majd megtanulni. Ugye egyébként itt a bejelentésben van egy apró kis mozzanat, amire szintén érdemes rámutatni, hiszen beszéltünk arról többször veled, Sanyi, mindenképpen itt az adásban, hogy az Alfa Tauri adott esetben hogy eladó sorba kerülhet, és esetleg identitást válthat. Most legalábbis ugye arról szól ez a bejelentés, hogy nem csak az Oracle Red Bull Racing, hanem a Scuderia Alfa Tauri is Ford motorokkal megy 2026 és 2030 között. Ez nyilván nem jelenti azt, hogy most készpénznek vehetjük, hogy a következő 7 évben az Alfa Tauri a Red Bull tulajdonában marad, de ez egy apró kis utalás arra, hogy legalábbis számolnak az Alfa Taurival hosszú távon, és én arra leszek még kíváncsi, hogy valamelyik autón, mert oké, itt a Honda, még 3 évig itt marad a Honda, de valamelyik autón meg fog-e jelenni a Ford a design elemben. Ugye ez az, amit nem tudunk most, mert mi csütörtök este beszélgetünk egymással, viszont roppant izgatottan várom, hogy bármilyen kis utalás szintjén fölbukkan-e egyáltalán. Ugye magában a közleményben az szerepel, hogy a Ford és a Red Bull már 2023-tól elkezd közösen dolgozni a 2026-os új erőforráson. Nem tudom, hogy ez jelente bármit ezen a téren, csak azért ezt úgy jegyezzük fel. Meg ugye, bocsánat, ott a Red Bull Powertrainsnél van egy csomó hondás ember, tehát akkor ők most el lesznek szeparálva egymástól a hondás nekem, és nekem a fordos az az észrevételem ezzel kapcsolatban, hogy nagyon-nagyon sok 10 óra itt meg ebédet kell nekik vásárolni, és nehogy véletlenül a költségsapka. Nem tudtad kihagyni, mi? Biztos, hogy nem iskola tejet fognak kapni, nem? Az azért nem ütné meg a költségsapka határait. No, a Ford és a Formula 1, ugye, ahogy utaltam rá, amikor az Audi már ide vágyott, ők még itt voltak, ugye a Ford legutóbb 2004-ben volt érdekelt a Formula 1-ben, ugye a Jaguar csapatot üzemeltették 5 éven át mérsékelt sikerekkel, ami természetesen ugye ennek a bizonyos Red Bullnak az elődje, tehát ugye mondhatjuk, hogy a Red Bull és, vagy inkább ugyanolyan Milton Keynes és a Ford azért közös múlttal rendelkezik, hiszen annak a csapatnak az archéját, legelső inkarnációját, a Stuartot már szintén Ford erőforrások hajtották, sőt, a Ford támogatta is. De ugye egyébként a Ford maga a 60-as évek közepétől a 2000-es évek közepéig folyamatosan jelen volt az F1-ben, egy-két apró kivételtől eltekintve a Cosworth partnereként. Ugye a Ford Cosworth gyakorlatilag az egyik legsikeresebb Formula 1-es erőforrásnak számít a mai napig, viszont ugye amikor 2004-ben túladtak a Jaguaron, akkor teljesen kiszálltak, tehát ugye a Red Bull egy ízben, egy szezonban ment Cosworth motorral, de azt már nem
nem nevezhettük Fordnak. Minden esetre ugye ennek a márkának egy nagyon-nagyon impresszív F1-es történelme van, és ez a történet folytatódhat most majd bő két évtized kihagyása után. Nem csak a múltja impresszívenek a drága kék oválnak, hanem a jelenlegi motorsport portfóliója is, ami gyakorlatilag ezzel a Formula 1-es szerepvállalással válik teljesen. Most viszont szeretnének megkérni, hogy ismertesd, légy szíves, hogy hol vannak Fordok, milyen kategóriákban és nagyságrendileg mit produkálnak. Illetőleg van-e más gyártó, aki képes hasonló portfóliót kitenni a motorsport világának térképére? Ugye, ha azzal együtt vesszük, hogy jelenleg hol vannak Fordok, és hol lesznek Fordok, együtt az a lista roppant impresszív, hiszen ugye a sajtóközlemény büszkén hirdeti, hogy gyakorlatilag a Ford az egyetlen gyártó, amely a motorsport hát legalacsonyabb szintjeitől egészen a Formula 1-ig mindenhol jelen van, és akkor itt elkezdik sorolni, ugye például ugye ők visszatérnek Le Mans-ba egy GT3-assal, ezzel együtt az Észak-Amerikai Sportautóbajnokságba, és ott vannak a Dakaron, más tereprallikon, NASCAR-ban, Supercars-ban, gyorsulási, drag versenyeken, és így tovább, valamint ugye, hát ott van az a bizonyos Ford Puma hibrid rally 1-es autó, amelyet az M-Sport üzemeltet a rally világbajnokságban. Én egyébként kérdésedre felelve, Sanyi, nem gondolom, hogy ennyire sokszínű palettával jelenleg rendelkezne egyetlen egy márka. Most, ha úgy vesszük, hogy mondjuk a Volkswagen csoport, akkor ott könnyen lehet, hogy valami hasonlót láthatunk, de egy márkaként azt gondolom, hogy nincsen. No de, a rally világbajnokságban való szereplésre vajon milyen hatással lehet ez a bejelentés? Ez itt a kérdés. Valamint az még itt a kérdés, hogy nekünk tudatlanoknak, akik az F1-nél nem láttunk messzebbre, azt mondd már el, kérlek, hogy az M-Sport Ford, akkor az most egy gyári csapat, vagy nem egy gyári csapat? Nagyon érdekes pont az, amit kiemeltél a közleménnyel kapcsolatban, hogy a Ford Puma Rally egy hibridet emelték ki. Ami azért érdekes, mert ugye Ford néven nem ez az egy rally autó versenyez szerte a világban, hanem nagyon sokféle. A Fordnak ugye a rally szerepvállalása 2013 óta, 12 vége óta erősen visszafogott, és ugye a Malcolm Wilson vezette M-Sport az, ami gyártja, tervezi, építi és üzemelteti ezeket az autókat. A Ford pedig ehhez a nevét, meg valamilyen szintű technológiai támogatást ad. De anyagi támogatást egyébként volt olyan időszak, amikor szinte sem ennyit, vagy csak nagyon minimálisat, és ez gyakorlatilag az M-Sportnak az üzlete, a saját privát üzlete, nekik van nagy gyáruk, hatalmas cégük, sok emberük, nagyon értenek hozzá, és nagyon jól érzékkel csinálnak jó versenyautókat, több kategóriában is. És azért érdekes, hogy csak a Puma Rally egyet emelte ki a közlemény, mert a jelenlegi helyzet szerint ez az egyetlen olyan autó, amihez konkrétan a Ford, mint gyár, hozzátesz bármit. És ennek az az oka, hogy most igazolt hozzájuk vissza a korábbi világbajnok Wout Tanak, akinek a szerződtetéséhez anyagi segítségre is szükség volt, hogy az ő igényeit ki lehessen elégíteni. És én abban egészen biztos vagyok, hogy mivel ugye a két bejelentés között olyan túl nagy idő nem telt el gyakorlatilag, Tanaknak a szerződtetése kapcsán nagyon sokszor felmerült, hogy milyen garanciákat kapott, kért, követelt az M-Sporttal annak érdekében, hogy odaigazolja, hiszen csak akkor igazol oda, hogyha neki azt tudják garantálni, hogy ez az autó ez versenyképes lesz, ezzel ő tud tesztelni, jönnek hozzá fejlesztések, stb. Ez csak akkor valósulhat meg, hogyha a gyár emögé az egy projekt mögé valamennyire odáll. Mivel Tanak odaigazolt és nagy lelkesen neki állt fejleszteni ezt az autót, én abban egészen biztos vagyok, hogy konkrétan ezt a csúcskategóriás projektet, ezt nem fogja érinteni a Forma 1-es szerepvállalás. A többi kategóriát pedig az M-Sportra bízták teljes mértékben, tehát hogyha ők azt nem fejlesztik a csúcskategória érdekében, akkor az ő döntésük. Ami még érdekes lehet, hogy vajon pozitív irányba fog-e bármit módosítani bármelyik, nem csak a rally, hanem bármelyik motorsportos szerepvállalásán a Fordnak az, hogy most már a csúcskategóriában is ott van, és szeretne esetleg még inkább reflektorfénybe kerülni. Én azt gondolom egyébként, hogy igen.
az biztos, hogy jobban ráirányítja a világ motorsport rajongóinak a figyelmét a rallis szerepvállalásra. És aki el fog kezdeni szimpatizálni a Forddal, nagyon sokan lesznek ilyenek. Itt van velünk a stúdióban G. Gergő, aki egy fókuszboldog tulajdonosa. Biztos, hogy szimpatizálni fog a Forddal. Azok az emberek... Le is mostan mára. Ünnepi alkalom ez. Kis porszívóztad, minden oké vele. Rendben, oké, megnyugodtam. Na, szóval akik érdeklődni fognak a Ford Form 1-es szereplése iránt, ők biztosan azért majd egy-egy pillantást fognak vetni a rally világbajnokságnak is a tabellájára, meg az ottani versenyek eredményeire, meg fogják tekinteni az összefoglalókat, hogy a szívüknek kedves márka azon a fronton mit produkál. Úgyhogy ennek szerintem lesz egyfajta ilyen vonzó hatása, tehát fölfelé fogja értékelni a VRC-t, aminek Ford VRC szerepvállalását, és magát a VRC-t is, ami ugye, mint tudjuk, a VRC promótere a Red Bull. Milyen érdekes. Ki tudja, hogy milyen összefonódások fognak még ebből kisülni. És bocsánat, az idei évtől az M-Sport Ford gyári csapata, nem gyári, tehát az első csapatának a főszponzora is a Red Bull, és az Oit Tanak nevű embernek van egy egész jól csengő új szponzora, akinek a sapkájában és szerelésében parádézik mostanában, szintén Red Bullnak hívják, tehát hogy vannak azért összefüggések. Nagyon-nagyon szép és széles ilyen motorsport birodalom épül itt valóban, csak hogy a világbajnoki sorozatokat nézzük, az F1, a VRC, ugye tereprali világbajnokság, endurance világbajnokság lassan, hát szó szerint kevesebb olyan VB sorozat lesz, ahol nincs Ford, mint ahol van, legalábbis 2026-tól. Egyébként nagyon érdekes ez az egész sajtóközlemény, számomra az is nagyon beszédes, ugye utaltátok is már erre, hogy mi az, amit kiemelnek egy ilyen sajtó közleménybe. Például itt a belépési motivációt, ugye, hogy az a technikai irány, amerre tart a Formula 1, valamint az amerikai népszerűség, az is mindenképp ebbe az irányba mutat. Én egy dolog miatt beszélgetnék el, ezt nem bírom kihagyni, beszélgetnék el azzal, aki írta ezt a sajtóközleményt, ugye a Ford jeles F1-es pilótái között Jim Clarkot, Ayrton Sennát és Michael Schumachert említi. Na most tény, hogy Schumacher ugye az első világbajnoki címét Forddal szerezte, Ford motorral. Jim Clark szegény halál előtt egy szezont ment Forddal, és ugyanez mondható el Ayrton Sennáról, és egyikük sem lett világbajnok, miközben itt például a Jackie Stewart 3 vagy Emerson Fittipaldi 2 Forddal szerzett VB címéről megfeledkeznek, megmondhatnánk Graham Hill, James Huntot, Nelson Piquet, Mario Andretti-t, szóval azért bőven lehetne a Ford világbajnokait sorolni. Na, de ez csak így zárójelbe. Viszont Ayrton Sennáról eszembe jutott a Honda, meg a Red Bullról is eszünkbe juthat a Honda, azt hiszem a Hondáról kell még egy kicsit beszélnünk, azon túl is, hogy mennyi 10 órait fognak a Ford és a Honda mérnökei megenni ott a Red Bull Powertrains-nél. Szóval itt szerintem két kérdést kell föltennünk. Az egyik az, hogy a Red Bull és a Honda együttműködésére, ami ugye eddig is már elég zavaros volt, szakítunk úgy, hogy nem is szakítunk, elválunk úgy, hogy nem is válunk el. Milyen hatást fog ez gyakorolni a következő évekre nézve? Mert ahogy mondtam, 3 évet végig kell még csinálniuk. Ez az egyik, és a másik, hogy mi lehet a Hondának az F1-es jövője? Kiváló kérdés, amivel kapcsolatban jelenleg szerintem annyit tudunk mondani, hogy a következő néhány év, tehát 2025 végéig ennek az együttműködésnek fenn kell maradnia ahhoz, hogy ez ebben a formában működni tudjon, ahogy most tud, hogy mennyire lesz elszigetelődés a felek között, ezt nagyon nehéz lenne megmondani, nem tudom őszintén. Tehát azt látjuk, hogy jelen pillanatban azért a Red Bull inkább ügyfele a Hondának, mint partnere. Tehát a Honda inkább beszállítója a Red Bullnak és a Red Bull Powertrainsnek, mint ügyfele. Azt, hogy milyen, mennyire szoros, meg mennyire erős ez a szinergia, arról szerintem azért lehet fogalmunk az alapján, amit kitettek az asztalra az elmúlt két évben. Tehát, hogy ez a dolgok jelenlegi állása szerint jól működik. Tehát ez egyben azt mutatja, hogy ennek a Ford ajánlatnak, ennek nagyon komoly ajánlatnak kellett lennie minden tekintetben. Kivált kép annak fényében, hogy tudomásunk van arról, meg beszéltünk itt a műsorban is számtalanszor arról, hogy a Honda minden követ megmozgatott annak érdekében, hogy hogy lehetne vissza
csinálni ezt az egész történetet, hogy, hogy legalább olyan szintű hivatalos szinergia legyen közöttük, mint ami a, az elmúlt néhány évben volt. Tehát ez azt mutatja a Ford csomagjának az erejét. Csak tudod, azért berengtem el ezen, mert ugye amikor egy csapat, legyen az nagy vagy kis csapat, motorszállítót vált, az rendszerint úgy néz ki, hogy mondjuk gyártják a, nem tudom, a Mercedes motort Brixworks-ben, azt lecserélem és beteszem azt a Renault motor tájére, amit Philippe Châtillon-ba gyártanak. De ugye itt van ez a bizonyos Red Bull Powertrains, van ugye a csapatnak egy olyan motor részlege, amely az egyik gyártóval működik együtt jelenleg, és ugye, ahogy azt hangsúlyoztátok is, már idéntől elkezd együtt működni a másik gyártóval. Tehát ez egy olyan helyzetet teremt, ami semmiképp sem szokványos, nem egy szimpla motorszállító gyártásról van itt szó, ha úgy tetszik, és itt bizony fölmerülhet az, hogy fizikailag el kelljen valamelyes különíteni egymástól a feleket. Vagy ki tudja, lehet, hogy az lesz, az fog ebből kisülni, hogy Amerikában húznak majd föl egy olyan irodát, ahol a, ahol a tervezés meg a fejlesztéseket folytatják, ha már ennyire nyitunk Amerika felé. Egyébként... Vagy hazazavarják Japánba a hondások. Akik egyébként, azért maradjunk annyiban, hogy Sakurában azért elég népes kontingens dolgozik még mindig ezen a projekten. Amellett, hogy van állomásoztatva egy kisebb brigadéria azért Milton Keynesben is. Egyébként nekem még az jutott eszembe, majd mindjárt mondom, hogy mit gondolok a Honda jövőjéről, csak egyetlen egy gondolatot engedjetek meg azzal kapcsolatban, hogy mennyire jövőbe mutató volt ez a történet. Tehát, hogy mennyire jó ráéreztek erre. Ugye most azért itt mondhatjuk azt, hogy van egyfajta tolongás, hogy azért gyártók jönnek, mennek, kopogtatnak. Megfeledkeztünk, nem is beszéltünk arról, hogy például a Nemzetközi Automobil Szövetség végül bejelentette azt, hogy várják azoknak a csapatoknak a pályázatait, akik szeretnének beszállni a Formula 1-be. Szerintem egy néhány gondolatot majd a végén ejtsük erről is. Ez szerintem a Honda jövőjéhez kapcsolódhat. Ez kapcsolódhat a Honda jövőjéhez is, de egyébként tehát most itt visszatérve konkrétan erre a Red Bull Powertrains projektre, tehát hogy gyártók jönnek, mennek, vannak olyan gyártók, akik nem tudnak, vagy nem is akarnak akkora zsugát beletenni ebbe, hogy abból egy önálló motorprogram legyen, de ezzel, hogy van egy ilyen motorműhelyed, ezzel teremtettek maguknak egy olyan platformot, hogy ilyen kooperációkra tökéletesen alkalmasak. Milyen jó ráéreztek erre a Red Bullosok, hogy ez egy potenciálisan járható út. Honda, tehát vakargatjuk itt a fejünket, hogy mi lehet a Hondának a jövője. Én egy picit azért túrtam itt az információ forrásokat, meg beszélgettem sok emberrel, meg nézegettem, keresgettem azt, hogy akkor hogy is állnak ők, meg mint is állnak ők, és egy nagyon érdekes dologra bukkantam rá, mégpedig arra, hogy 2022-ben együttműködési megállapodást kötött egymással a Honda és a General Motors. Gyakorlatilag milyen arról, érdekes, hogy neked is ugyanezen akadt meg a szemed. Hogy az elektromos autók frontján fognak ők kooperálni, mégpedig nem is kicsit, hanem nagyon egymással. És bár ugye úgy van meghirdetve, hogy az Andretti azt jelentette be, hogy a Cadillac-kel fognak együttműködni, ami ugye a General Motorsnak az egyik zászlós hajója. Ez egy nagyon érdekes kapcsolódási pont a két koncern, a Honda és a General Motors között. Mi van akkor, ha, és ezt talán Gergő, te meg tudod erősíteni, hogy én traktáltalak téged, meg téged is, Tamás, az elmúlt fél évben, vagy az elmúlt egy évben, az elég sokat azzal, hogy én több forrásból is azt hallottam, hogy már ugye először az Andretti azzal haknizott, hogy az Alpinnal szövetségben készülnek a Formula 1-be. Nekem több forrásom is letette a nagy esküt arra, hogy itt valójában arról van szó, hogy ők a Hondával is nagyon-nagyon mély egyezletéseket folytattak. Mi van akkor, hogyha itt egy olyan csomag körvonalazódik, hogy Andretti Cadillac matricával és a General Motors Honda szövetség égisze alatt összeállított motorcsomaggal. Ez megteremteni a platformot a Hondának is, hogy valamilyen formában a Formula 1 közelében maradjon. Tegnap este pontosan ezt írtam neked Messengeren, és nyilván azért is, mert ugye amellett, hogy ezt a csodálatos együttműködést én is felfedeztem kutakodva a GM és a Honda között, de ugye, hogy vannak, hogy Andretti, Honda, ugye ők együttműködnek, azért van itt egy együttműködés a nagy kék vizen túl, és valahogy az embernek úgy jön is a szájára, nem? Mint amikor ugye vágd rá a motorgyártót, McLaren, hát rámondott, hogy Mercedes, mert
úgy összetartozik, és valahogy az Andretti Honda is egy ilyen páros, és bizony itt szépen kirajzolódik ez a kis kör. Már csak az a kérdés, hogy amikor ezt az egész Cadillac dolgot bedobták, akkor ők már tudtak arról, hogy a Honda csapatot keres? Tomi, mit gondolsz erről, mint az összeesküvés elméletek nagy híve? Nekem csak kérdéseim vannak egyelőre, mert tényleg nem tudom én még ezt egészen kibogozni, hogy a Red Bullnak is ugye a jelenlegi, azt a gyártót elengedni, amelyik ilyen minőségben kiszolgálja, és egyébként világbajnoki címeket hoz neki, a Hondának pedig kiszállni ebből a történetből, és egy teljesen új csapathoz igazolni, bár persze megbeszéltük, hogy az Andretti annyira mégse új nekik, de hát a Forma 1-ben ugye új lehet. És ez még a másik kérdésem, hogy de hát egyőre nem úgy néz ki, hogy ez olyan nagyon könnyű lenne mondjuk az Andrettit akármilyen matricával, akármilyen motorral behozni. Az meg, hogy Honda motorokat kap Cadillac matricával mondjuk, vagy Honda együttműködést produkál, az nem biztos, hogy akkora érv az eddigi csomag mellé, hogy nekik ez megérje. Úgyhogy itt még szerintem lehetnek ebben még bukfencek, és nem csak a 10 órai, hanem ennél azért komolyabb döntzenők is lehetnek a történetben. Most az Andretti csomagját illetően szerint én csak azt gondolom, hogy ugye egyszerűk vissza lettek dobva, mint Andretti. A General Motors megérkezése akár matricaként, akármilyen formában az egyet ráerősített, de hogyha ez a csomag már úgy áll össze, hogy oké, jön az egyik legpatinásabb amerikai csapat, jön velük valamilyen formában az egyik legnagyobb amerikai autógyár, és bent tartják a Hondát az F1-ben, szerintem ez csak erősíti a pozícióikat abban a versenyben, amire Sanyi az imént utalt már, ugye, hogy megnyitották a jelentkezéseket az új csapatok számára, immár hivatalosan. Ugye egész pontosan most nem olvasom fel az egészet, sőt egy részét sem, mindenféle szempontokat megjelöltek, és így tovább, de az utolsó szempont például úgy hangzik, hogy megnézik, hogy a jelentkező milyen értéket tud hozzáadni a sportághoz, és mit tud hozzátenni a sportág hírnevéhez, elismertségéhez. Márpedig egy ilyen Andretti General Motors Honda csomag, azt hiszem, akkora pipát odarak emellé, mint hat másik összeadva. De mindenki ezt gondolja, hogy ez egy tökéletes konstelláció, már egyébként a Honda nélkül is azt gondolja, legalábbis Andretti ezt mondta, és az meg, hogy a Hondát matrica nélkül tartják bent, a Cadillac meg matricával jön. Ezt ugye a FOM részéről már elmondták, hogy ez a felállás, ott mennyiben nem volt a Honda megnevezve, de hogy ez a felállás így önmagában még nem gól. Maximum csak gólhelyzet vagy lövőcsel. Láttunk már ilyet, tehát hogy volt két autógyártó matricája egy autón, elég csak a Red Bull-t felidézni itt, amikor persze volt rajtuk Renault matrica, meg Aston Martin, meg ki tudja milyen matricát aggattak még magukra akkoriban. Lehet, hogy a padlólemezre még raktak ezt azt. igen. Ugye ez nagyon érdekes, tehát amit az FIA bejelentett ezzel a jelentkezési, vagy nevezzük ezzel a kandidálási procedúrával kapcsolatban, tehát ugye mik a főbb szempontrendszerek, tehát az, hogy különös tekintettel vannak, most először, korábban ilyen szempont nem volt, amikor nyitottak ilyen nevezési, vagy kandidálási ablakot, hogy a fenntarthatóságát az egész projektnek, a környezet kimélő módját is megnézik, tehát hogy ilyen tekintetben ezek az új csomagok mit tudnak produkálni, az, hogy milyen hatásuk van a társadalomra. Jó gondolom, hogy ilyen passzus is volt benne? Vagy pontosan. Van egy olyan szempont, a egyenlőség, diverzitás, befogadás, ugye egy ilyen szempont is van 2023-ban, szerintem ez ha tetszik, hanem természetes dolog. De szóval nagyon érdekes végigolvasni ezt a bizonyos FIA közleményt a sorok között. Megpróbáltam valamelyest kivonatolni ezt csütörtök este a formula.hu-ra, a fő pontokat. És ugye például úgy van megfogalmazva, hogy itt van 8 kritérium. Köztük az utolsó, amit említettem, ez a hogy járulsz hozzá a Formula 1 reputációjához, és hozzáteszik, hogy és emellett a kereskedelmi jogok tulajdonosa megfogalmazhat további szempontokat is. Tehát ugye ez megint csak annak a bizonyos, talán háborúnak nevezzük, de legalábbis kötélhúzásnak egy eleme ez a közlemény, ami az FIA és a mondjuk így a Liberty Media között zajlik, mert itt vannak a szempontjaink, és még ti is hozzátehettek, amit akartok. De egyébként számomra az is nagyon érdekes volt, hogy azt mondták, hogy 2025-tel bezárólag legfeljebb 12 csapat lehet az F1-ben.
2025-tel bezárólag. Ez betűre így van megfogalmazva, ami ugye nem zárja ki azt, vagy nyitva hagyja azt a kaput, hogy 2026-ban, hát lehet, hogy már lesz 13, amire egyébként a sportszabályzat lehetőséget biztosít. Szóval nagyon izgalmas egy dokumentum az, amit közzétettek. Itt 26-tól teljesen új világ lesz azért, itt ez most már egyre több jel erre utal egyébként, úgyhogy addig még azért valahogy ki kéne bírni, de onnantól lehet, hogy egy egész más forma egyet nézünk. Így van, és várjuk a... Ugye én a legutóbbi műsorunkban én azt jósoltam, hogy záros határidőn belül meg fogja tenni az FIA bejelentést ezzel a kandidálási procedúrával kapcsolatban, hát erre nem kell sokat várni, meg is érkezett. Illetőleg bátorkodtam azt mondani, hogy szerintem olyan csomagok jelentkezéséről is fogunk hallani, amire most jelen pillanatban talán nem is gondolnánk, hogy honnan lesznek érdeklődők Formula 1-es csapat indítási szándékával kapcsolatban, úgyhogy én azt gondolom, hogy 2026-tól izgalmas lesz biztosan a Formula 1, de én azt gondolom, hogy mostantól is nagyon izgalmas lesz, hogy mi történik a színfalak mögött, meg hogy kik jönnek felszínre, akiknek van szándékuk arra, hogy beszálljanak ebbe az őrületbe, amit Formula 1-nek hívunk, úgyhogy izgalmas időszak áll előttünk. Mit tudunk még ezzel kapcsolatban mondani? Te mennyire vagy izgatott, Gellérfi Gergő? Én azért vagyok nagyon izgatott, mert az izgalmas időszak az azonnal el fog kezdődni, hiszen ugye április 30-ig várják a jelentkezéseket a csapatok, a potenciális csapatok részéről, és elvileg legalábbis azt állítják, hogy június végére meg fog születni a döntés, amely ugye, megint csak azt mondom, ha az FIA közlemény betűjét olvassuk, akkor tulajdonképpen azt sem kizárt, hogy azt mondja, hogy 25-től már jöhet két csapat, és 26-7-től meg egy harmadik, hiszen ugye azt mondták, hogy 25-tel bezárólag lehet maximum 12 istálló. Egyébként az marhára tetszett, azt írták, hogy egy e-mailben kell az előzetes jelentkezést megtenni, ez mindössze 20 000 dollárba kerül, szóval kedves best followers, ha gondoljátok, és van egy kis fölös pénzetek, akkor nyugodtan. Fent van az FIA honlapján az űrlap, amit ki kell tölteni, és el kell küldeni jelentkezést. Meg egy számlaszám is attól tartok. Elég drága és... e-mail lesz azért, de oké. Ilyen drágát még nem írtam, és ugye 48 órán belül kapnak egy visszajelzést, hogy ez komoly vagy nem komoly ez a jelentkezés, nyilván itt csak annyi, hogy leírják, hogy Gibbs Jakab vagyok, és meg akarom alapítani a nem tudom, Batonya Racinget, és akkor elbírálják, hogy ez komoly vagy nem. Ezt követően viszont egy röpke 300 000 dollárt kell befizetni, és akkor elindul a kiválasztási folyamat, vagy ugye a mondjuk itt a bírálati folyamat, és abban azért biztos vagyok, hogy rengeteg hírt fogunk írni és olvasni ezzel a folyamattal kapcsolatban a következő mondjuk 5 hónapban. Tudod, ezt nagyon várom. Tudod, mi lesz még ilyenkor? Csak Colin nem... Cole lesz, indítana egy csapatot, ez biztos, lesz. Biztos küld egy 20 000-es e-mailt. Én ilyenkor csak most idézd fel magadban azt, amikor a Power Unit Manufacturer regisztráció volt, a motorgyártóknak a regisztrációs folyamata. Akkor is meg volt mondva, hogy akkor szeptember közepe a határidő. Szeptember közepéről rögtön elrakták október közepére, majd eltolták november közepére. Tehát én nem lennék egyáltalán meglepve, hogyha ez az április 30-a, ami most mondva van, ez el lenne tolva még azért, mert akkora lenne a tolongás emiatt a lehetőség miatt, hogy lesznek olyan lobbik, amik erre fognak irányulni, hogy adjanak még egy kis időt, hogy az is össze tudja kaparni magát, aki éppen most kezd el vakarózni ezzel kapcsolatban, hogy F1-es csapatot szeretne indítani, de meg még ez hozzátartozik az is, hogy nézzük meg, hogy erre a bejelentésre mit lép majd az F1. Én hihetetlenül kíváncsi vagyok arra, hogy mit fog erre lépni az F1, mert a közleménynek vannak olyan utalások benne, amikor már azt hiszed, hogy ez egy nagyon komoly együttműködésnek az eredményeként született ez, hogy mind a két fél rábólintott, de ugyanakkor tudjuk, hogy a valóság az nem így van. A valóság az nem ez, hanem van egyfajta szembenállás ezzel kapcsolatban. Én izgatottam, várom. Hát nézd, bocsánat, de úgy viselkednek mostanában az FIA, mint az F1, mint akik nem barátok, csak ismerősök. Igen. Igen, neked van sok ismerősöd? Egyre több. Uraim, lassan le kéne szerintem kerekítenünk ezt az adást. Főszerkesztő úr, valamiféle záró gondolat benned szakadt-e még ezzel kapcsolatban? Nagyjából szerintem megbeszéltünk mindent, még esetleg annyi, hogyha már a Ford kapcsán ugye a VRC-t emlegettük.
ugye egy másik WRC-s gyártó neve is felszokott merülni itt a Forma 1-es szerepvállalás kapcsán, úgyhogy ugye nevesül a Hyundai, bármit el tudok képzelni ezt követően tényleg. És ugye mondtátok, hogy mit reagál majd a Forma 1, mit reagál majd a többi gyártó, hogyha megérzik ezt a lehetőséget, nagyon kíváncsi leszek. Hát erre mindannyian kíváncsiak vagyunk. Ugye a legutóbbi adásunkban, csak a Hyundai kapcsán legutóbbi adásunkban emlegettük, hogy legalább egy ázsiai érdeklődő is van az új csapathelyekre, ugye a Pantera, amelyről nagyjából 4 éve lehet hallani. Hát mennyire szépen adná magát egy távol-keleti csapat és egy távol-keleti autógyártó? Azt hiszem, erről is fogunk még beszélgetni. Cyril Abiteboul a Hyundai élén visszatérést revansolt vesz korábbi munkahadóján a Renault Alpinon. Új. Első útja Viri Satillonba vezet és fölgyújtja az egészet. No, ennyi volt, azt hiszem, mára ennyit szerettünk volna mondani itt első felindulásunkban a Formula 1-be visszatérő Ford kapcsán. Nagyon köszönjük a figyelmeteket, és azt ugye megígérhetjük, hogyha hasonló breaking news érkezik az elkövetkező hetekben, hónapokban, remélhetőleg minél több ilyen lesz, akkor igyekszünk azonnal reagálni rá, akár csak most. A jövő héten mindenképpen jelentkezünk egy újabb adással, addig is ajánljuk figyelmetekbe a formula.hu nevű weboldalt. Örömmel számolhatok be arról, hogy gőzerővel készítjük a február végén esedékes autosport és formula magazint. Továbbá nagy szeretettel ajánljuk figyelmetekbe a Formula Motocast nevű testvér csatornánkat. Urak, köszönöm szépen a beszélgetést, Betlen Tamás, Hilbert Péter és Fűzi András nevében a figyelmet, nagyon köszönöm kedves hallgatóinknak, találkozunk legközelebb is, addig is minden jót, sziasztok! Köszönjük a figyelmet, sziasztok! Sziasztok! A Vodafone, a Ferrari és a McLaren egykori partnere immár a Formula Podcastet támogatja a Vodafone Podcast Pioneers program keretében. Tetszett az adás? Hallgass meg korábbi műsorainkat, valamint iratkozz fel ránk Spotify, Google, Apple Podcast vagy más csatornáinkon. A linket megtalálod a leírásban, illetve a formula.hu weboldalon.